Meg ördög, ne tovább! Hord el innen az írhár! Rájöttem, hogy mi az, ami szárnyak szélkül messze száll. Mikor a vénzeliten átbújik a napsugár, halálos kérdésed most már számomra nem egy talány. Megfejtettem lám titkodat. Tudom, mi a megoldás. Ördög hátra tántorodott, igencsak meglepődött a fiú bátorságán. Nehogy megérítsd a lányt, mert ha mégis megismered ostoromnak csípős végét, lesz nem ulas majd, meglásd! Utoljára mondom nohát, takarodjál addig, amíg meg nem suhintalak, patár! A csikós legény meglendítette karját, s miközben egy körtért le feje fölött, lepergette rögte az előző 12 úgy járta őt körbe az ostora, ahogy ő járta körbe a határt.
és bércek bölcsője ellátta azt az országot, amelyről messze földön az a hír járta, hogy olyan akár egy drágaságokkal telt ládika. Gazdagságával mégsem térkedett. Szerényen nyújtotta kezét a tenger felé, mintha csak megérinteni szerette volna, amely akár egy égkő díszítette őt. Mindenfelé kövér legelők táplálták a jószágokat. Fekete föld termette az aranyló búzát. A szőlőtőkéken dús fürtökben csüngött a napérlelte gyümölcs, majd borrá vált a pocakos töltyfahordókban. A zöldellő lombos erdőkben se szeri, se száma nem volt a vadaknak, és a friss folyású csermelyekből ittak. A csermelyek patakokká nőttek, a patakok pedig sebesen szaladtak a folyókba, amelyek bővelkedtek ficánkoló halakban. A folyók közt is volt két legbüszkébb, kik versengve szelték át a pusztát, majd megbékélve ölelkeztek egymásba, még mielőtt elbúcsúztak volna a napsütötte lankáktól. A hegyek gyomrában kincsek rejteztek, só, réz, ezüst, és még arany is megbúvott a hallgatag kövek között. A nép ajkán szólt az ének, lábuk alatt porzott a talaj, amikor táncokat ropták. Ruhájukon virágok élettek meg, akár egy hímes mezőn. Dolgosak voltak, és szájról szájra adták tovább őseik tudását. Sok irigye akadt ennek az országnak. Több hívatlan vendég is bekopogtatott az ajtaján, akik csupán azt lesték, hogy mit lophatnának el. Mindig akadtak bátrak, akik kiverték a házból őket. Szólt a királyhoz, mikor berontott várkastélyának tróntermébe. Hallod-e, te király? Eljöttem én hozzád, bár te nem hívottál. Régóta nézem már, mi szép ez az ország, mi busásan gazdag. Nem kérem, hogy adjad, elveszem magamnak. Az ördög körbejáratta szúrós tekintetét a rémült társaságon, hogy megjutalmazza magát a látvánnyal. Ekkor vette észre a király mellett áldogáló kökény szemű leányát. Ráadásként majdan, mikor üt az óra, elviszem magammal szépséges lányodat. A királylány reszketve bújt apja palástja mögé, miközben az ördög torka szakadtából nevetett. Az öreg király könyörögve szólt a gonoszhoz. Esdekelve kérlek, országomat szánd meg! Inkább vedd életem, mint hogy elveszítsem szeletett gyermekem és az én hű népem. Tartsd csak meg az élted, vén bolond király! Magannak megszerzem, ami nekem jár.
Miután újra végigmérte a riadt társaságot, gúnyosan folytatta beszédét. Lásd, hogy nekem is van szívem. Adok egy utolsó esélyt. Van egy találós kérdésem, mely országot kincsét rejti. 12 hónap a világ, annyi időtök lészen rá, hogy megfejtsétek a talányt, amely folyton köztetek jár. Vajon van-e olyan legény, ki a választ majd meglelé? Feszülten figyelte az ördög szavait. Ő pedig vontatottan, kíméletlenül mondta el a találós kérdést. Úgy, mintha már biztos is lenne a győzelmében. Nincsen szárnya, mégis száll. Nem láthatod, merre jár. Pont mikor a zeniten átbukik a napsugár, életre kell mindenütt, körbejárja a határt. Majd semmi vészel idül, mint a partot ért hullám. Beszéde után egy darabig síri csend volt. Senki nem mert megszólalni. Az ördög maga köré csavarta fekete köpönyegét, és elindult kifelé. Az ajtóból visszafordult, és búcsúzóul még hozzátette. 12 hónap, és nem több. Hozzátok én visszajövök, mikor letelt az időtök, és attól kezdve itt majd az Úr, folyón innen és hegyen túl nem lesz más, mint én, az ördög. Kilépett a trónterem ajtaján, csettintett egyet, és eltűnt. Csupán egy fekete füst gomolygott még pár másodpercig a helyén. A király némán merett maga elé, leánya pedig zokogott. Az őrök, szolgálók mind zavartan néztek egymásra, és reszkedtek félelmükben. Végül körbenézett a megtört uralkodó a teremben lévőkön, és megszólalt. Akad ittán oly valaki, aki megfejti egy talányt? Vagy tudja, hogy merre lakik az, ki segíthetne talán? Van-e olyan, ki megmenti leányomat és a hazám? Először senki nem jelentkezett. Majd az egyik fiatal kukta a konyháról a király elébe állott. Mindenki csodálkozva nézett rá, hogy vajon mit is tudhat az ifjú. Országodnak a szívében, pusztának a közepibe élt egy bátor csikós legény. Megunta, hogy szolga legyék, sűrű erdőbe költözik, betyárként éli életét. Olyan éles az ő esze, akárcsak egy megfent penge. Megfejti ő majd mielébb a vén patás csúf rejtvényét.
A király azonnal kiadta a parancsot a katonáinak, hogy keressék meg a csikósból lett betyárt, és vigyék a szín elé. Meg is találták őt egyhamar, és mondták a legénynek, hogy ő felsége hívatja. Az ifjú azonban nem engedelmeskedett, hanem üzent a királynak. Dehogy megyek én a király elébe? Ha valamit akar tőlem, jöjjön el hát ő ide. Úgy köszöntsen majd engem, mintha szomszédom lenne. Koronáját emelje meg, akár csak egy süveget. A katonák nem merték őt erőszakkal a király elé vinni, mert tudták, hogy szükség van a segítségére. Mikor visszatértek a palotába, elmondták a legény üzenetét. Nem haragudott meg ő felsége, hanem azonnal befogadott a hintójába, és leányával együtt felkeresték a csikóst. Amikor rátaláltak az erdőben, a király leszállott a hintóról, az ifjú elé állott. Koronáját levette, és a mellkasa elé fogta akár egy kalapot. Köszöntésül főt hajtott, majd beszédbe kezdett. Szép jó napot, csikós legény! Nem magamért jöttem bizén. Népemet és leányomat az ördög megfenyegeti, személyesen jött a patás, nem bízta másra a dolgát. Feladott egy olyan talányt, melyre nem talál megoldás sem tudós ember, sem tanár. Segíts nekem, ifjú betyár! Te vagy az utolsó remény, ki országom megmenthetné. A fiatalember látta, hogy alázattal közeledett felé a király, és valóban nagy bajban van az ország. Mindig szívén viselte az emberek sorsát, segítette is a rászorulót, ahogy tudta. Most azonban szegény és gazdag is bajban volt. A legény egy kis fejbiccentéssel adta a király tudomására, hogy hajlandó segíteni. Ő pedig elmondta, hogyan fenyegette meg az ördög, és elismételte szóról szóra a találós kérdését. A betyár jól a fejébe véste, hogy el ne felejtse. A király és leánya búcsúzóul főt hajtottak, és elindultak volna haza, hiszen későre járt. Amint a királylány tekintete találkozott a csikós legényével, mintha szikra pattant volna a szén a kazalban, oly sebesen lobbant lángra kettőjük szíve. Szerelem volt ez, nem más. Attól kezdve a legény maga előtt látta a kökény szemeket bármerre is járt. A leány pedig kísérte gondolataiban az ifjút, hiszen összefort a lelkük. Másnap kora reggel a csikós legény megtömte tarisznyáját elemózsiával, eltette bicskáját a tokjába, vállára akasztotta karikás ostorát. Elbúcsúzott társaitól, és felpattant a lovára. Maga sem tudta, merre indul. Követte a kelő és a nyugvó napot. Kereste azt a kincset, ami országának minden zegzugában ott van, amikor a nap delelőn van, majd semmivé lesz. Országának szívét jól ismerte már, bebarangolta a pusztát és a rejtekadó erdőket. Elindult hát a nagy hegyek felé, amerre még sosem járt, de hallotta hírüket. A kelő nap vezette őt,
Egyre nagyobb és meredekebb ormokon ment keresztül. Nem mindig talált olyan ösvényt, amellyel lovával együtt megbirkózhatott. A vadállatoktól nem félt, hiszen ott volt vele az ostora és a bicskája is. Éjszakára tüzet rakott, ott sütögette a vacsoráját, amit zsákmányolt. Lovának is akadt friss fű a tisztásokon, és hűs forrás vizét itták. Talán hetek múltak el, mire elért egy különös hegytetőre. 7 öles vén fa áldogált ott. Lomkoronájuk teteje úgy borult össze, mintha egymásba hajoltak volna. Szinte hívogatták a vándort, hogy tekintsen keresztül rajtuk. A legény átnézett a fák lombjai alatt, és szépséges látvány tárult szemei elé. Hatalmas hegyek közt egy keskeny hágó húzódott, mintha csak játszadozna velük. Az az érzése támadt az utazónak, mintha járt volna már itt. A falujában beszéltek az öregek egy ilyen helyről. Felismerte a mendemonda után. Íme itt van előttem, országomnak kapuja, melyen által vezetett őseimnek szent útja. A csikós tisztelete jeléül levette kalapját és meghajolt. Búcsúzóul körbetekintett a távoli hegyeken, egészen, amíg a szeme elől nem veszett a hágó. Nem lépett át a kapun, hanem megfordult, és a nyugvó napot követte. Pár nap járás után elérkezett egy kis faluba. Úgy gondolta, megpróbál szállást keresni éjszakára. Hát, ha talál jó indulatú embereket. Munkát!
munkács felül, tornyosodik a felhő. Szaladj, kislány, csuhajbarna kislány, merelve a nagy eső. Nem szaladok olyan nagyon, ha megázok, kiszáradok. Kis Dobronyban, magam falujában szeretőt nem találok. Nem szaladok olyan nagyon, ha megázok, kiszáradok. Kis Dobronyban, magam falujában szeretőt nem találok. Egy parasztház kapuját nyitva találta, és bentről vidám énekszó hallatszott ki. A fiatalember bekukucskált az ablakon, és látta, hogy egy idősebb asszony dolgozik a szövőszéknél, míg egy fiatalabb a guzsajon fonta a cérnát. Bekopogott az ajtón, benyitott, és illedelmesen köszöntette a háziakat. Adjon Isten szép jó napot! Messziről jött vándor vagyok, szállást keresek éjjelre. Befogadnának-e engem? Isten hozott, jár hát beljebb. Van itt mi nálunk elég hely. Az uram is mindjárt itt lesz, szőlejéből hazaérve. Éhesen jő, asztalhoz ül. Gyere, üljél mi közébünk, vacsorázzál hát mi vélünk, éjszakára légy vendégünk. A legény meglepődött a kedves, szeretetteli szavakon, és jó érzéssel telve lépett be az alacsony ajtójú, takaros kisházba. Mindenütt szőttesek voltak. A falakon a házi áldás, az asztalon az abrosz, az ágyon a takaró. Patyolat fehér anyagban keresztszemes hímzés keltette életre a madarakat, virágokat. Hamarosan a házigazda is megérkezett, és barátságosan üdvözölte az idegent. Áldomást ittak, megvacsoráztak, majd lefeküdtek aludni. Éjszakára a tiszta szobában ágyaztak meg a csikósnak, a lova pedig az istállóban pihent, ott kapott abrakot. A kerőnappal ébredtek, és a legény segített az embernek a ház körüli munkákban a vendéglátásért cserébe. A déli harangszót meghalván összeszedelőzködött, elbúcsúzott a kedves háziaktól, és útjára indult. Amikor visszafordulván meglátta a kapuban álló fiatal leányt, eszébe jutott kökény szemű szerelme. Vajon gondol-e ő is rá? Néhány napos barangolás után a csikós körül fogyatkozni kezdtek a hegyek, és egy síkságra ért. Megállt egy dús legelőnél a lovával, hadd lakjék jól az jószág. Amint a fűben heverészett, észrevett a távolban egy hatalmas várat. Különös volt, mert egy sziklán épült, amelyet csak kevés föld takart. A sziklahegy a rónaságból emelkedett ki, úgy, hogy egy jó mérföldnyire nem volt a közelében semmi magaslat. Hallottad a hírét Beregvár megyének, annak az átkozott munkácsi tömlőcnek. Hallottam én hírét, szenvedtem is benne, verje meg az Isten, aki oda tette. A fiú gondolt egyet, felült a lovára, és elindult a vár irányába. Amikor a közelébe ért, éppen a delet harangozták a vár alatti falucska templomtornyában. A csikós szokása szerint körbenézett, figyelte, hogy észrevesz-e valami különöset, amiről az ördög beszélt. Nem tűnt fel neki semmi. Csupán egy szegény kocsis, akinek a szekere félig begurult az árokba. A fiatal nem volt rest, segített a bajba jutottnak.
A kocsis észrevette, hogy megmentője érdeklődéssel nézi a várat, ezért magyarázatba kezdett. Hallottad-e hírét ennek a városnak? Itt és mindenfelé azt tartja a monda, volt egyszer 7 vezér, 7 törzs dicső atya, messziről érkezvén itt találtak honra. Hosszú útjuk után elfáradott népük, ezen a szent helyen megpihentek végül. A kocsis hátat fordított a várnak, és karjával ellenkező irányba mutatva folytatta. Innen napnyugatra, nem is olyan messze, egy hasonló várnak kőfalait leled, hol őseink atya fejedelemmé lett. Hallott már a legény az őseik mondájáról, hiszen terjedt ez a népnyelvén, mint a futótűz. Utolsó pillantást vetett még a várra búcsúzóul, megemelte kalapját a kocsis felé, majd útjára indult. Éjszakára a sűrű erdő adott szállást kettejüknek. Reggel, amikor kiértek a fák közül, megpillantotta a legény a távolban a várat, amiről a kocsis beszélt. El is indult az irányában, nem volt más tennivalója. Amikor elhaladt mellette, köszöntötte ezt is. Megemelte kalapját, meghajtotta derekát, majd továbbállt. Alig hagyta el a várat, a szomszéd falu szélén arra lett figyelmes, hogy egy kövér parasztember ordítva rohan felé, úgy, hogy közben egy visítozó malac farkába kapaszkodott. Az ember oda kiáltott a mosolygó Csikósnak. Hé, te legény, gyer segítsél! Fogópálinkából bizony túl sokat nyakalt a böllér, szén a kazal mögött horkol. Ma már biztos, hogy föl nem kél, ráadásul még itt hagyott az a naplopó cselédség. Jer hát, ifjú, ne gondolkozz, 6 garast fizetek neked, hogyha ma még hurkát eszem. Segítek én, nagy jó uram, ne aggódjék hát, Kend. Csak elébb egy segédeszközt kell, hogy még kerítsek. Azzal a bicskájával lenyesett egy mogyoró vesszőt, a futkosók után eredt, és a gazda ülepére egy jó nagyot húzott vele. Az felkiáltott fájdalmában majd a hátsó fertájához kapott, emígyen elengedve a malac farkát. Az persze szaladt világba, nem érte utol senki. Úgy kacagott a Csikós, hogy könny szökött a szemibe, a gazda pedig ráförmett. Hinnyetek, csúf, ebatta! Megszökött lám a malac. Azt mondtam, hogy segítsél, nem azt, hogy jól elverjél. Bizony, azt kérte, hogy segítsek, de nem mondta meg, hogy kinek. Úgy gondoltam, tán a sertés, akit ért a nagyobb sertés. Tűnj el innen, betyár, amíg jó dolgod van!
Nem ijedt meg a legény a kövér paraszt szavai hallatán? Nem egyszer túljárt már a pandúrok eszén? Felpattant a lovára, és olyan hangosan nevetve vágtázott el, hogy még a falu templomának a harangjait sem hallotta meg, amik az ebédidőt jelezték. Csupán a korgógyomra emlékeztette, hogy elmúlt dél. Tarisznyájában talált még szalonnát és száraz kenyeret, ami jobb volt neki, mint bármilyen királyi lakoma. Vándorolt mezőkön, erdőkön keresztül. Áthaladt csendes falvakon és olyan büszke városon, melyet egykoron királyok laktak. Követte a nyugvó napot, és gondolkodott egyfolytában az ördög kérdésén. Kereste a kincset, ami ott van mindenütt az országban, és pontban délben megmutatkozik. Mikor elhagyta ereje és reménye, visszagondolt kökény szemű kedvesére, szíve megtelt hittel. Egyik este, mikor már igencsak megéhezett, elérkezett egy domboldalra, ahol egy pásztor legeltette anyáját, és éppen vacsorát készített magának bográcsban. A legény megérezte az incsiklandozó illatot, és odament a fiúhoz. Szép jó estét, juhász legény! Hosszú utat tettem meg én, akadetán néhány falat egy vándorló búscsikósnak. A juhász végigmérte az érkezőt, majd halvány mosolyjal a szája szegletében megjegyezte. Isten hozott, Gerhard pajtás. Pihenjél meg bográcsomnál. Bő fekete ing, bő nadrág. Nem csikós vagy, hanem betyár. Csikós legénye vagy betyár, nem változtat semmin az már. Ki a szegény embert bántaná, jaj lesz annak, bizony meglásd. Csendben megvacsoráztak, és leöblítették a kulacsban megbúvó jóféle borral. A tűz még ropogott, és a juhász elővette a forujáját. Szépen díszített dallamokat csalt ki belőle. Mikor a bor már kellőképpen feltüzelte a lelkét, felpattant, énekelni kezdett, majd táncra perdült, a botját ügyesen megforgatva. A másik fiú sem volt rest, csatlakozott a mulatóhoz. Maga is ismerte ezt a táncot. Náluk is ropták a legények a pusztában. Amikor a tűz már alig parázslott, pihenőre tértek. A csikósnak azonban nehezen jött álom a szemére. Honvágya támadt egyszeriben. Hiányzott neki a királyleány kedves tekintete. Juhász legény a határon furuljál, barna kislány sétál anyája után. Barna kislány, fordítsd meg anyája
megszolgálom érte fáradtságodat. Betyár gyerek bujdosik az erdőbe, rá gondol a kökény szemű kedvesre, kökény szem mellett néki a csillaga, szegény csikós szíve meg van hasadva. Kökény szemét, hogyha többé nem látja, szegény csikós szíve ketté hasadna. A kelő nappal ébredtek, és a betyár indult is útjára. Hosszú vándorlás állt még előtte. 2 hónapja hagyta el otthonát, a végtelen pusztákat. A búzát már learadták, és sütötték az új kenyeret. Csak az emlékekben hajladoztak az aranyló kalászok. Kezdtek színesedni a gyümölcsök a fákon, és a szőlőszemek is pocakosodtak. Egyszer egy gyönyörű kis falucskát pillantott meg a legény a hegyek közt egy völgyben. Béke honoltott, úgy gondolta megpihen egy kissé. Amint beért a faluba, éppen szembe jött vele egy ember és a fia. Jó erőben volt mindkettő, meglátszott rajtuk a sok munka. Az egyiknek egy bányász kalapács, a másiknak bányász ék volt a vállára vetve. Kezükben pedig lámpás lengedezett, miközben hatalmasakat léptek. A fiú leszállt lováról, illedelmesen köszöntötte őket. Megkérdezte, hogy nem tudnak-e egy éhező, fáradt vándort befogadni éjszakára. A bányászok barátságosak voltak, azonnal igent mondtak. Elvezették a csikóst és lovát a házikójukba, ami nem volt messze a falu templomától. Szerényen berendezett parasztházban éltek, aminek fehérre voltak meszelve a vályok falai. Az ablakokat szépen kidolgozott, csipke szélű függönyök díszítették. Bent a házban pedig egy idősebb és egy fiatalabb asszony üldögélt egy asztalnál. Az egyik a gazda felesége, a másik az anyósa volt. Mindkettő előtt csipkeverő párna, amiről fehér fonállal felcsavart kis orsók lógtak lefelé. Olyan gyorsan járt a kezük az asszonyoknak, hogy alig vették észre a hazaérkezőket. A gazda szavára figyeltek csak fel. Szép jó estét, asszonyságok! Talán már a hazatérő nem jó szívvel fogadjátok. Köszöntsétek hát illendően ezt a fáradt, éhes vándort. Közben a csikósra mutatott, aki együtt lépett be velük a házba. A fiatalabbik asszony, a gazda felesége felpattant a székről, és mosolygott a 3 férfi emberre. Tudta, hogy az ura csak viccelődik, mindig így szokta, mikor hazaérkezik. Ő pedig folytatta beszédét. Vacsoránkat készítsd elő, legyen hurka kolbász velő, bőségesen elegendő, ne maradjon éhes bendő. A csikóst helyjel kínálták, és hamarosan terüly-terüly asztalkám tárult a szemük elé. Jól érezték magukat mindannyian, beszélgettek, és finom borral kocingattak. Az anyós azonban nagyon mogorva asszonyság volt, csúf tekinteteket vetett amulatozók felé, miközben a csipkével foglalatoskodott. Amúgy sem volt egy szép teremtés. A szemei úgy keresztbe álltak, mintha a ballal a jobb sarokba, a jobbal pedig a balba szeretett volna nézni. Az a 2 foga, ami megmaradt, sehogy sem akart a szájában maradni. Minduntalan kikandikáltak az összeaszott ajkai közül. Orra nagy görbületként állt ki bibircsókos arcából. Néha még morgott is magában, nem tetszését érzékeltetve. A legény meg volt győződve, hogy egy boszorkány kémleli őt a sarokból. Gondolt egyet, és kiment a pajtába a lovaihoz, hogy megaprakolja. Mikor visszajött, kalapját a hóna alatt tartotta, ugyanúgy, mintha egy vékony falapot szorított az aljához. Amikor az öregasszony éppen elfordult újabb adag fonálért, a legény levette a falapot a kalapjáról, amiből egy egér pont a csipkeverő párnára ugrott. Ekkor fordult vissza a boszorka,
lett akkor a sikoltozás, hogy a vályokház falai majd megrepettek. A rémült egér menekülni próbált, de belegabolyodott az orsókról lelógó fonalakba. Ficánkolás közben olyan takaros kis csipkét vert, hogy bármelyik asszony megirigyelhette volna a faluban. Az asszony népség rikoltozott, az emberek pedig hasukat fogva nevettek. A gazda szólalt meg a nagy hangzavar közepette. Így nagy csodát se láttam még, egér készíti a csipkét. Olyan ez, mintha csirkék csipegetnék a csipetkét. A bajkeverő csikós poharát megemelve ezt tette hozzá. Emeljünk hát néki sapkát, és egy nagyot kocincsunk rá. Miután az egér kigabajodott a fonálból, kiszaladt az ajtón. A kedélyek is lecsillapodtak, majd mindenki nyugovóra tért. Messze elterjedt a híre az esetnek, hogy ebben a faluban az egér veri a csipkét. A csikós legény másnap reggel elbúcsúzott kedves vendéglátóitól. A fiatalasszony adott neki ajándékba egy kis keszkenőt, mert látta, hogy le sem veszi róla a szemét a messziről jött vendég. Tudta ő, hogy kedvesére gondolhatott az ábrándozó. El is fogadta a csikós, és tarisznyájába tette. Gondolta, biztos örül majd neki kökény szemű szerelme. A vén boszorka csak valami érthetetlent mormolt a két foga közt, de a fiút nem zavarta. Az ördög még nála is csúfabb volt, aki az országát fenyegette. Nem ült fel a lovára, együtt baktattak tovább. Szép, napsütéses idő volt. Amikor delelőre ért a nap, a fiú szokásos módján megállt, és kémlelte az eget, a földet. Csupán egy közeli falu templomának harangjait hallotta. Majd rögtön utána tehenek bőgését a szomszéd legelőről, és a nyakukba akasztott kolombjaikat. Távolabbi mezőkön nyulakat látott ugrándozni, és pár őzikét az erdő szélen. De semmi olyat nem tapasztalt, amiről az ördög találós kérdése szólhat. Ismét hetek telhettek el, barangolt a legény a lovával mindenfelé. Hegyekből völgyekbe, völgyekből hegyekbe, falvakon, mezőkön, erdőkön keresztül, de nem találta, amit keresett. Egyszer csak úgy döntött, hogy kissé délfelé veszi az útját. Kiért a hegyek közül, és egy nagy várat pillantott meg, egy széles folyópartján, temérdek házzal körbevéve. Tán nem is látott még ekkora várost. Nemigen szerette az efféle helyeket, mert úgy érezte, közelebb áll a szívéhez egy takaros kis parasztház, egy csendes faluban.
vagy a sűrű erdő oltalma. Úgy döntött, mégis felkeresi a várost, hát ha ott találja meg a választ. A várhegy aljának tövében talált egy barátságos fogadót. Megpróbált bekéreckedni, hát ha megtűrik éjszakára. Amikor benyitott, a fogadósné a söntésnél rendezgette az innivalókat, míg az ura az egyik asztalnál poharazott egy cimborájával. Adj Isten a háziaknak, fogadósnénak s urának! Van-e szállás éjszakára egy szegény ember számára? Jár, bélegény, akad itt hely, ne emészen a búbánat. Szorgalmas munkát fejébe, elalhatsz majd a pajtában. A csikós kiment az istállóba, kisöprögetett, rendbe rakta a lovakat. Munkája végeztével visszament a fogadóba egy jó vacsora reményében. Miközben a fogadósné kihozta neki a gőzölgő puliszkát, megkérdezte. Megmondanák, Kendek, nekem, ez a város miről híres? S vajon miért oly terjedelmes? Házainak s utcáinak talán bizony vége sincsen. Akad még oly személy kerek a világban, ki nem ismeri hírét a városnak? Halljad hát most, legény, hová keveredtél? Így írták meg a hírmondók, 12 uralkodót, királynőből pedig 7-et e helyben koronáztak meg. Mit nekem királyok, mit nekem királynék? Sokkal többre tartom azt, ki nem henyél, ki a szántóföldön keményen dolgozik, vagy a nyájat őrző dolgos juhászlegényt. Ebben aztán egyet értettek, és kocintottak rá egyet. A csikós jól aludt a meleg vacsora után a pajtában, a lova pedig az istállóban. Másnap még szorgoskodott a lovak körül és az udvaron, majd egy kiadós reggeli után elindult a város utcáin. Rettenetesen zavarta a nyüzsgés, a hangoskodás. Nem szokott hozzá. Jobban szerette ő a madarak csicsergését, csermelyek csörgedezését, falevelek sosogását. Vissza is vágyott az ő világába. A hangzavartól még a harangszót is alig hallotta meg. Elterelte a figyelmét a sok zaj. Körül kémlelt mindent, mikor a nap delelőre járt. De itt sem talált semmi olyat, amire az ördög gondolhatott volna. Ezért inkább szedte a sátorfáját, és elhagyta a várost olyan gyorsan, ahogy csak tudta. Teltek a napok és a hetek. A fiú vándorolt délfelé. Beérett már a szilva, a körte, az alma és a szőlők fürtjei is egyre cukrosabbá váltak. Ezen a vidéken egymást érték a végvárak. Mind tiszteletet érdemlően emelkedett a magasba, mintha maguk is őrt álltak volna. A legény önkéntelenül torpant meg mindegyik mellett, és főt hajtott feléjük. Arra gondolt, hogy bármennyiszer is megvédték országát ezek a várak a betolakodóktól, az ördögtől mégsem tudják. Egyik nap felment az egyik várhegyre, gondolta, ott várja meg a delet, hát ha észrevesz valamit onnét a magasból. A messze távolban hatalmas hegyeket pillantott meg, égbe nyúló kőszirtekkel. Ilyen magas hegyek nem voltak az ő hazájában. Félelmetes, büszke sziklák, kik ezt a földet uralják. Ők talán még azt is tudják, mit rejthet ez a furcsa táj. Ki élhet az az ország? Itt lakik Tamburkus király. Ezen gondolatok után leült a vártövibe, és nézte a távoli vidéket. Mikor a közeli templom toronyórája elütötte a 12-t, a fiú még jobban figyelt, mint előtte.
egy sólyom körözött felette, mintha a harangszóra lejtette volna táncát. Néha messzebb repült, de minduntalan visszafordult. Talán megérezte, hogy az a vidék már nem az ő országa. Ismét dolga végezetlenül folytatta útját. Pár napjárás múlva észrevette egy falu melletti szőlősben, hogy nagy a sürgés, forgás. Éppen szüretre készülődtek az emberek. A legény gondolt egyet, és megkérdezte a gazdát, felveszi-e őt napszámosnak. Látta a gazda, hogy jó kötésű a fiú, nem fog rosszul járni vele. Ahogy kéred, hát úgy legyen. Napszámosnak bíz, felveszlek. Puttonyod hátadra vest fel, indulj a szőlők közibe. A csikós már fordult is, de a gazda még megtoldotta beszédét. Mielőtt munkába kezdesz, szőlőfürtök közt elveszel, egyességünk pecsételd meg, s csap egyet a tenyerembe. Azzal már tartotta is kezét a legény felé. Az bizony nem volt rest, jó nagyot lendített a kezén, rácsapott a gazdáéra, és erőszorítással végezte mutatványát. A gazda nem haragudott rá, mosolygott a bajusza alatt. Erre volt ő kíváncsi, vajon tényleg olyan határozott-e a legény, mint amilyennek mutatkozik? Jól esett az ifjúnak a szőlőben serénykedni. Hallgatta a napszámosok beszédét, hogy hányat ellett a szomszéd kocája az idén, kinek milyen virágot hímzett a kedvese a keszkenőjére, és mit plegykáltak az asszonyok vasárnap a templomban. Eszébe jutott neki a szülőföldje, és felidéződtek az emlékei. Ilyen beszédet még otthon is hallhatna, a pusztában. Mégis jól esett neki fülelni a napszámosok fecsegését. Ebédidőben pihentek egy kicsit. A fiú szokás szerint kémlelte az eget, a környező vidéket. Szép volt a táj ilyenkor, amikor minden színes ruhába öltözött. Még a szőlőhegy alatti falu kis templom tornyának harangzúgása is szebbnek hatott. Messze földre eljutott a híre, hogy ezen a helyen 120 pincében érik a bor. Az már bizony Nokedliből is túl sok lenne, gondolta a legény. Az ebéd után folytatták a munkát, és a sok szorgos kéznek köszönhetően hamarosan csordogált a mézédes must. A gazda udvarában nagy vigasság volt este. Ettek, ittak, mulatoztak a népek. Fogyott a szalonna, a kolbász és a hagyma. Folyt a tavalyi bor a kupákból a torokba. Énekeltek és ropták táncukat, leányok, legények. Nagy ünnepség volt ez nekik. A csikósnak is jutott harapnivaló a jó munkáért fejébe. Éjszakára elaludt a fészerben, a gazda pedig próbálta ugyan marasztalni másnap, mert látta, hogy szorgos a munkaerő, de a legény továbbállt. Nem volt maradása. A csukőri templom tetejébe rászállott egy hulló feketébe. Az a hulló babám minket is gyászol, el akarnak tiltani egymástól. Szent kút felől fújdogál a szellő, összelterem a piros színű szőlő. 120 pince érleli a jó bor, 120 nekem nem elég a csókból. Haladt a csikós tovább a déli nap irányában, s lassan elhagyta a nyugati végbárak sorát. Elért egy nagy folyóhoz, majd követte azt egy darabig. Pár nap járás után egy kisváros akadt az útjába. Úgy gondolta, megkeresi a közepét, biztos akad majd templomot egy toronyórával. Ott aztán megvárja a delet, és megtartja szokáshoz szemlélődését. Éppen a főtéren haladt keresztül, mikor hangos sivalkodásra lett figyelmes.
Az egyik házikó ajtaján egy kamasz szaladt ki, úgy, hogy közben hajladozott a nevetéstől. Átszaladt az udvaron, majd ki a porta kapuján, végül eltűnt az utcasarkon. Hamarosan egy idősebb ember ért topogva a ház ajtajához, hangos pörlekedés közepette, az öklét rázva. Amint ki akart lépni, megbotlott a küszöbben, úgy, hogy egy kis tántorgás után az udvaron elhelyezett friss szénabogjába huppant. A csikós legény, aki szemtanúja volt az eseményeknek, settiben az öreg segítségére sietett. Mikor a pörlekedő már biztonságban állt a talpán, elkezdte mondani a magáét. Úgy dőltek belőle a szavak, mint dézsából a víz. Ménkő csapna a küszöbbe, megbotlottam egy nagy szögbe. Nem tudok már futni körbe, sántikálok nyöszörögve. Közben leporolta magáról a száraz szénát, majd folytatta. Merre futott el az inas? Leszám néki majdnem ulas, szöcskét tett az ingújamba, épp mikor a szűk tűjukba fonalamat bébújtattam. Ha nem evett még a kedves, kap tőlem egy jó nyaklevest. Topogott egyet-kettőt a fejét vakarva, majd folytatta. Ki fog nekem segíteni 20 pár csizmát megtalpalni? Holnap után lesz a lagzi, nem lesz miben táncot ropni. A csikós megsajnálta a mestert. Gondolta, belefér az idejébe. Felajánlotta hát neki szolgálatait. Segítek én, csizmadia. Semminek nem lesz itt híja. Fejét nem kell vakargassa. Higgy el, hogy ma holnapra a csizmák apraja is nagyja. Meg lesznek majd mind talpalva. Az öreg csizmadia örült az ajánlatnak, el is fogadta. A legény segített neki. Cserébe ő és a lova is jó ellátásban részesült. Tovább is maradt, mint ameddig a hús csizma talpalása tartott. Az öreg tanította őt a szakma fortéjaira, amit ő örömmel vett. Minden nap, pontban délben, amikor a templom óra elütötte a 12-t, kiment az udvarra és körbe kémlelt. Nem látott és nem hallott mást, csak a repkedő madarakat, az utcán zajongó embereket, kocsik kerekének zörgését, lovak nyihogását és a jó öreg harangok kongását. Ezen kívül csak a csizmadia műhelyéből kihallatszó zajok voltak, amik körbejárták az udvart, majd tovaleppentek a kerítés felett. Pár hét után azonban úgy gondolta, tovább kéne mennie. Jól érezte magát a csizmadiánál, de tudta, hogy hosszú út áll előtte. Elbúcsúzott illedelmesen, és megköszönte a tudást, amit kapott. Lassacskán hidegre fordult az idő. Nem tudott már megpihenni a lombos fák rejtekében. Egyre többször kellett menedéket keresnie, szállást kérni éjszakára. Voltak, akik elzavarták, még a kutyákat is ráengedték. De mindig akadtak jámbor, jólelkű emberek, akik befogadták. A fák elhullajtották utolsó leveleiket is.
A rozsdás színek már nem az ágakat díszítették, hanem a talajt borították, akár egy kereti szőnyeg. A nyugvó nap hegyeit már régen maga mögött hagyta a csikós, és haladt a kerőnap irányába. Dombok sorakoztak egymás után, és folyók állták néha útját. Szép volt a táj, bármerre is járt, mindig otthon érezte magát. Aznap, amikor leesett az első hó, úgy gondolta a csikós, hogy keres egy nyugalmas szállást, ahol megmeregedhet ő és a lova is. A nap már nyugovóra járt, amikor elérkezett egy kisebb városkához. Egy széles folyópartján húzódott el, akár csak egy lustálkodó óriás. A legényt különös érzés vette hatalmába. Úgy érezte, hogy ismeri ezt a folyót. Nem tudta miért, de erős késztetést érzett, hogy lemenjen a partjára, és kezét a hideg vízbe merítse. Összefolyik a nagy Tisza Dunával, összeillek én a kedves babámmal. Mit bánom én, hogyha illek, hogyha nem is? Barna vagyok én, barna a szeretőm is. Mit bánom én, hogyha illek, hogyha nem is? Barna vagyok én, barna a szeretőm. A főtér közelében hangos kalapálásra lett figyelmes, fémek ütemes csattanására. Azonnal felismerte, hogy ezek a hangok egy kovács műhelyből jönnek. Amúgy is ideje volt a lovát megpatkoltatni, ezért úgy döntött, betér a mesterhez. Adjon Isten jó kovács! Lovam lábáról a patkó elkapott az út során. Sántikál már szegény pejkó, ráférne egy vasalás. A kovács letette az üllőre a kalapácsát, biccentett egyet a fiú felé. Nem jó, hogyha biceg egy ló, hadd lám a lábát, betyár, egy-kettőre meggyógyítom, vágtathat majd a jószág. Köszönöm szépen jóságát, mivel hálálhatnám meg? Pejlovon kívül immár nincsen nékem egyebem. Hagyd a búj szavakat, betyár, épp segédet keresek, maradj nálam, s nekem szolgálj, patkolásért így fizetsz. A csikós elfogadta a kovács ajánlatát, és elszegődött hozzá. Kint hidegre fordult már az idő, beköszöntött a fagyos évszak. Sem neki, sem a lovának nem volt maradása a szabadban. Eszes, ügyes legény volt, hamar kitanulta a mesterséget. Kedvét is lelte benne, hogy saját maga patkolhatja a lovalábát. Minden nap délidőben, még mielőtt a harangszó összeakaszkodott volna az üllő csengésével, letette szerszámait, és kiballagott a főtérre, a templom mellé. Figyelte az utcán az embereket, az égben a madarakat, de nem találta, mire utalhatott az ördög. Sokszor ment le a sebes, szeszélyes folyópartjára. Úgy érezte, mintha otthonról üzentek volna neki a játékos tajtékok. Múltak a napok, hetek, végül hónapok. A fagyott föld kezdett felengedni. Megjelentek a hóvirágok. A legény dolgozott szorgalmasan, már családtagként tekintettek rá a háziak. Az egyik verőfényes délelőttön különös dologra lett figyelmes a fiú. A konyhában egy kis asztalkánál üldögélt a kovács felesége. Láthatóan nagyon el volt foglalva. Amikor a fiú közelebb lépett, meglátott az asszony mellett egy pár tojást egy fonott kosárkába rakva. Nem akármilyen tojások voltak ám ezek, meg voltak patkolva. A legény önkéntelenül is felkacagott a látványon. Ne haragudjék, asszonyság, miért ilyen nagyot nevettem. Káprázik a szemem talán, sosem láttam még ilyet, hogy a tojást megpatkolják. A ló patája helyett áprilisi bolondságtán. Vajon milyen tréfa ez? Április hó még arrébb jár, úgyhogy semmi ötletem.
túl fiatal vagy még, betyár, nem könnyű ezt értened? Fiatalság az bolondság, más dolgokat lát szépnek. Nem súlyától lesz a kristály olyannyira értékes? Hát különben egy zsáknyi kolbász sokkal többet érhetne. Míves munka és bölcs tudás, amitől ez érték lesz. A csikós megszívelte az asszony szavait, aki az urától tanulta ezt a művészetet. Attól kezdve figyelte őt, és eltanulta a tojás patkolás fortéját. Egyre enyhébbre fordult az idő. A legény tudta, hogy folytatnia kell az útját. A kovács és felesége szomorú szívvel búcsúztak tőle, hiszen fiúkként néztek már rá. Tarisznyáját megtömték mindenféle jóval, kulacsát feltöltötték finom borral. Magával vitte a legkedvesebb patkolt tojását is, amit a kökény szemű kedvesének készített. Ment a legény, ment a felkelő nap irányába. Eleinte síkságon vezetett az útja, majd egyre több dombon és hegyen haladt keresztül lovával. Vadakban bővelkedtek az erdők, és hemzsegtek a halak a patakokban. Mindig akadt neki élelem, és lovának zsengefüvű legelő. Sok falvat és várost is hagyott maga mögött. Minden áldott nap pontban délben körbe kémlelt, és figyelt. De mind hiába, nem találta a választ a kérdésére. A fák már virágoztak, de a levelek még pihentek, amikor egy dombos vidéken haladt keresztül, élvezve a langyos szellő símogatását. Egy hatalmas vár körvonalait pillantotta meg a távolban. Amint közeledett felé, az nőttön nőtt. Sosem látott még ekkora építményt, egyszerűen lenyűgözte a látvány. A várkastélyt egy patakbájta mély árok vette körbe. A meredek hegyoldalak bevehetetlennek tűntek, és félelmet keltettek. Egy híd ívelt át a mély szakadék fölött, ami négy hatalmas kőpilléren nyugodott. A csikós megpillantott egy suhancot, aki a fűben heverészett a kőoszlopok árnyékában. Egyik lábát által vetette a másikon, a fején lévő kalapot az orráig húzta, és egy fűszálat rágcsált. A vándor odament hozzá, és megkérdezte vajon, milyen vidéken jár. Adjon Isten szép jó napot, ifjú ember! Hogyha éppen ébren vagy most, oszd meg velem azt a titkot, hogy hol vagyok, mely vidéken. A suhanc feljebb tolta kalapját, és a csikósra nézett. Valószínűleg tekintélyt parancsoló lehetett a lovas alkata, mert felült, levette a főfedőjét, és úgy kezdett beszédébe. Adjon neked is szét jónatok a jó Isten! Messziről jött vándor lehetsz, ha nem ismered a várat. Kereke világon híres, bizony nincsen neki párja, falai közt élt régebben egy hős király édesanyja. Országunkat védelmezte törökverő férje ura. Győzelmének emlékére minden délben szól a harang. Bátorságát örökölte méltán híres dicső fia. Igazságáért szerette népe apraja és nagyja. Sokszor közéjük is ment, különféle árruhában. Erős volt a hadserege, megnyert vele országokat, méltán lett neve Fekete, rettegett győztes hadának. Mindenkiben él emléke, ő a királyok királya. Ezután visszatette fejfedőjét, ráhúzta az orrára, és tovább lustálkodott. A csikós mosolyogva búcsúzott az ifjútól, és az orra alatt ezt mormolta. Tudja ez a suhanc, hogy lopja a napot? Napszúrás még soha ásásról nem kapott. Ha elép kalapja, nem látom, hogy mozog. Bizony azt hittem volna, hogy fűbe harapott.
erre, ha elhagyott, hagyjon is el örökre, mert nem lehet mindenkinek a tökre. Sárga virág, ha leszakítaná, mit mondaná babám, ha elhagynála? Azt mondanám, verjen meg a teremtő, sosem voltál igaz szívű szerető. Azt mondanám, verjen, verjen meg a teremtő, sosem voltál igaz szívű szerető. Amint a betyár elhaladt a várkastély mellett, felidéződtek benne a henyélő fiú szavai. Maga is ismert mondákat, amelyek egy igazságos királyról szóltak, aki a nép között járt, kelt és idegen országokat is meghódított. Gondolataiból a harang szó hozta vissza a jelenbe, ami a delet jelezte. Leheveredett pihenni egy mező közepén, onnan szemlélte a környéket. A távolban még látta a hatalmas várat, de már elhomályosodtak a körvonalai. Semmi, de semmi olyan dolgot nem látott, ami az ördög találós kérdésére választ lehetett volna. Mindig csak ugyanaz, az ég, a madarak, a mező, az erdő, a hegyek, a vadak, a kaszáló, a falvak, a harangszó, az emberek, a szél, az eső, a napsütés. A csikós elszomorodva haladt tovább, a nyugvó napot maga mögött hagyva. Teltek a hetek, virágzott a kökény. A legény megsimogatta némelyik bokrot, mintha a kedvese lett volna. A kisebb lankákat, dombokat egyre magasabb hegyek váltották fel. Végül a vándor felért a havasok közé, ahol egy völgyben apró házikót vett észre. Oda ment hozzá, de egy teremtett lelket sem talált. Pedig tiszta, rendben tartott kis épület volt, látszott, hogy gondozták. Frissen meszelt falai és zöld spalettái kellemes érzéssel töltötték el a rátekintőt. A legény úgy gondolta, talán elmentek otthonról a háziak. Visszanézett a távoli vidékre. Idegennek érezte azt. Tudta, az már nem az ő hazája. Mielőtt visszafordult volna a nyugvó nap irányába, még ezt suttogta a hegyeknek. Vajon mióta vándorlok? Mondjátok meg nekem, bércek! Tán egy hónapja? Vagy három? Lehet évek teltek már el? Bármennyire is számlálom, nekem úgy tűnik, hogy ezer. Hátat fordított a házikónak és a kelő napnak. Tudta, hogy hamarosan lejár az idő. Vissza kell érnie a királyhoz. Ment, ment, megállíthatatlanul. Maga sem tudta már, hány hegyet, völgyet, erdőt, szántót, mezőt hagyott a háta mögött. Kizöldelt minden, nyílottak a pompás virágok a szemre való portákon. Egy alkalommal, amikor a nap még nem delelt, egy különös tóhoz ért a csikós. A tó közepén egy templom torony csúcsa emelkedett ki a víz alól. A legény azt hitte, hogy káprázik a szeme, vagy tán a fáradtságtól képzelődik. Egy darabig nézte a hihetetlen látványt, majd lovát kikötötte egy fához, ő pedig leheveredett. Hamarosan elnyomta az álom. Thank you.
Az ifjú különös álmot látott. Elindult a tó partján, majd lassan belesétált. Lépésről lépésre merült el benne. A víz alatt egy falu volt. Az emberek élték az életüket. A lányok karöltve sétáltak hímzett rokojájukban az udva utcákon. A legények viccelődtek velük, s kopogott csizmájuk talpa. A molnár töltötte a zsákokba a megőrölt búzát, a fazekas pörgette a korongot, a pék pörlekedett az inosával. Minden homályosnak tűnt, elmosódottnak, és mintha távolról jöttek volna a hangok. A csikós a templom felé vette az útját, tudta, hogy hamarosan dél lesz. Mikor odaért, belépett a faragott fa ajtaján, és leült a legutolsó padba. Várta, hogy a harang jelezze a delet. Reménykedett abban, hogy talán itt megtalálja a kincset, amit keres. Ábrándozásából egy vékony, de kedves hang zökkentette ki. Isten hozott, betyár. Dicsértessék, atyám! Válaszolta papnak a legény, majd folytatta. Nem hiszek én már Istenben. Elvesztettem minden hitem. Aki elhagyta a népem, azt az Istent nem ismerem. Kérlek, fiam, ne ítélkezz. Költözzék béke lelkedbe. Mert a gonosznak győzelme, hogyha gyűlölet él benned. Legyen szívedben szeretet, s megtalálod majd az Istent. Amint a pap abba hagyta a beszédet, megszólaltak a templom harangjai. Távolinak tűntek a hangok, akár csak az emberek beszéde, a lányok nevetése. Olyan volt, mintha nem is néhány, hanem számtalan harang zúgna. Minden irányból, körös körül. A legény szinte elringatta a harang szó. Lassanként felébredt, és látta magával szemben a vízből kiemelkedő templomtornyot. A harangok még mindig zúgtak. A fiú megrázta magát, azt se tudta, álmodik-e vagy ébren van. Hamarosan elcsendesedtek a harangok, és ott maradt a szél suhogása, a madarak csivitelése. A csikós felszedelőzködött és folytatta útját hazafelé. Nem sok ideje maradt már, a pünkösdi rózsa is virulni kezdett. Rótta-rótta az utakat, szinte nem állt meg sehol, csupán éjszakára. Megesett, hogy medvét vagy farkasokat látott a sűrűben, de békésen elkerülték egymást. Tudta a legény, miként ne haragítsa magára az erdők urait. Egy tikkasztó délelőtt a csikós egy nagyvárosba érkezett. Gondolta, keres a lovának valahol egy kutat, ahol megitathatná. Hangulatos kis utcákon ment keresztül, elálmélkodott a szép házacskákon. Mindezt kihasználva egy szemfüles kis tolvaj kicsente a patkolt tojást a tarisznyájából. Nem sikerült a tettesnek messzire mennie, mert a csikós egy utcasarokkal arrébb már fel is kapta a kislegényt a grabancánál fogva, aki úgy lengedezett a magasban, akár pántlikák a május fám. A csikós alaposan megdorgálta. Ebadta kis huncut zsivány, elcsented a patkolt tojást? Add csak vissza, amit loptál, mert különben még pórul jársz. A kárvallott közben a földre eresztette a csínytevőt, de azért erősen fogta az ingóját.
A megszeppent fiúcska könyörögni kezdett. Csikós legény, kérlek, ne bánts, visszaadom, amit kívánsz. 3 napja nem ettem mást, csak kiszáradt kenyér morzsát. Nincsen apám, nincsen anyám, így élek én szegény árván. A csikósnak elfacsarodott a szíve a mezítlábas kölyök láttán, és elengedte az ingét. Az a tojás annyit sem ér, mint a kiszáradt kenyérhé. Mondd csak nekem, ifjú legény, van-e benned oly merészség, hogy velem hosszú útra kéj? Együtt megyünk mindenfelé, s megkeressük bárhol legyék világnak a jobbik végét. A kisfiú örömében a legény csizmájába kapaszkodott, és próbált felmászni rá, de minduntalan visszacsúszott. Én is csikós leszek, ez volt mindig szívem vágya. Bölcsebb és igazságosabb vagy, mint a királyok királya, ki e házban született népünk szent szolgálatára. A kislegény közben rámutatott a házra, ami előtt álltak. Egy szemrevaló kétszintes épület volt, szerény, semmi hivalkodás nem volt benne. A csikós a maga módja szerint tisztelete jeléül megemelte a kalapját és megdöntötte a derekát. Így köszöntötte a dicső királyt. És a kislegény együtt folytatták útjukat. Ettől kezdve osztoztak gondon, bajon, munkán, örömön. A hegyek és völgyek lassanként elmaradtak mögöttük, kiértek a síkvidékre. A csikós érezte szívében, ahogy közeledett hazafelé, hogy az egyre hevesebben zakatolt. Kis társa is látta, hogy valami megváltozott jótevője szemében. Amikor a nagy pusztára értek, már otthon volt a csikós. Magához szorította a gyereket a nyerekben, vágtába fogott, és meg sem állt hazáig. Ott lepihentek éjszakára. A fiúcska nem értette, miért olyan mérhetetlenül szomorú a csikós. Vajon mi bánthatja? Másnap reggel útra keltek mindhárman. A csikós, a kisfiú és a pej. Még dél előtt a királyi palota tróntermébe értek, mielőtt a 12 hónap letelt volna. Ott összegyűlt már mindenki. A király, a királylány, az udvartartás és az ördög. A csikós a lovával és a kisfiúval lépett a terembe. Páran kicsit felhördültek, nem értették, miért hozta a lovát is. Összetartoztak őt, együtt járták az útjukat. A csikós illendően levette kalapját, és fejet hajtott. Visszatértem, jó királyom, körbejártam az országot. Két szemem sok mindent látott, többet is tán, mint álmodott. Mégis meg kell most vallanom, elhagyott a gondolatom. Bocsássék meg, jó királyom.
Én a kincset nem találom. A király és leánya utolsó reménye szerte foszlott. Csalódottságukban és fájdalmukban meg sem tudtak szólalni. A királylány könnyei eleredtek, akár a tavaszi záporeső. Bezzeg az ördög rögtön a helyzet fölé kerekedett. Mit gondoltál, csikós legény? Túljár aztán az eszemet? Talán abban reménykedtél, hogy a talányt majd megleled? Szerencsétlen vagy és szegény, tűnj el innen minél messzebb. Ez az ország már az enyém. Most azonnal felnégyelem. S a királylány, mint feleség, a pokolba eljön velem. A trónteremben mindenki döbbenten és félelemmel telt szemekkel nézett. Tehetetlenül várták sorsukat. Az ördög mély levegőt vett, hatalmassá nőtt, a végén akkora lett, mint egy óriási hegy. Fekete kezét megemelte, és mérföldes körmeivel kezdte szétszaggatni az országot. Hallatszott az emberek jajveszékelése, sírása, hegyek, völgyek, szántóföldek fájdalmas sóhajtása. A csikós legény letérdepelt, és összetette két kezét. Megszűnt számára a világ, csend honolt körülötte. Istenhez fohászkodott. Dél volt. Ebben a pillanatban megszólalt a falu templomának az egyik harangja. Majd a másik, azután a harmadik, végül egyre több. A csikós egyszerre látta maga előtt az összes templomot, ami mellett elhaladt a vándorlása során, és hallotta a harangok zúgását. Felidéződött benne a tó alatti templom, amikor mindenfelől áramlottak a csengő-bongó hangok. Egyszeriben megvilágosodott előtte minden. Rájött a megfejtésre. Felemelkedett, és teljes erővel az ördögre rivalt. Állj meg, ördög, ne tovább! Hord el innen az írhád! Rájöttem, hogy mi az, ami szárnyak nélkül messze száll, mikoron a vénzeniten átbukik a napsugár. Találós kérdésed most már számomra nem egy talány. Megfejtettem lám titkodat. Tudom, mi a megoldás. Az ördög felbőszült a legény beszédén, és égtelen haragra gerjedt. Nyújtotta kezét a királylány felé, hogy magával ragadja, de a csikós közibükelt. Az örök ördög hátra tántorodott. Igen, csak meglepődött a fiú bátorságán. Nehogy megérintsd a lányt, mert ha mégis megismered ostoromnak csípős végét, lesz nem ulas majd meglásd. Utoljára mondom nohát, takarodjál addig, míg meg nem suhintalak, patás! A csikós legény meglendítette karját, és járatta maga körül ostorát, nem hagyta abba. Az ördög rászólt. Na te szájhős, mondd el hát, ne várakoztass tovább, kíváncsian várom már, vajon mi a megoldás? Az a kincs, mi körbefonja pókhálóként a tájat, az, ami mindenütt ott van, bárhol vagy az országban, az a kincs, mi hősi csata győzelmét hírül adja, az a kincs, mi összetartja népem lelkét hazámban, nem lehet az más, csupán a déli harang zúgása. Bye.
Csikós továbbra is forgatta maga körül az ostorát. Az ördög tombolt dühében, amiért a legény rájött a megfejtésre. Közben fokozatosan zsugorodni kezdett. Nem, nem és nem, nem értem, hogy történhetett, hiszen már az egész ország majdnem teljesen enyém lett. Jó a válaszod, nem vitás, ám de késő a felelet, ennek a földnek a javát megtartom hát mindörökre. Országunkat meg nem védhetted, mert gonosz széllyel tépte, mégis szívem közepébe csöpp öröm költözött végre. Visszaadtad reményemet, hogy a mesénk tovább élhet. Azt hiszed, hogy győztél, Galád? Ostobaság a beszéded! Hallgass meg egy bölcsnek szavát, mielőtt ünnepbe kezdesz. Ameddig népemnek ajkán felcsendül az ének, amíg szilajtáncuk ropják leányok s legények, ameddig rakott rokolyán, kötényeken, cifrabundán, gyolcsingeken, díszes pártán hímzett mező éled, míg az emberek e hazán egy nyelvet beszélnek, addig együtt marad a népem. Isten áldja meg a nemzetem. Mikor befejezte mondandóját, egy hatalmasat csapott ostorával pontosan az ördög mellett, aki ekkorra olyan kicsire összetöpörödött, akár egy kisegér. Az örökbe fogadott kisfiú, aki ez idáig a királylány szoknyája mögött bujkált, most felbátorodott, és odament az ördöghöz. Fekete! Nem látszik az én sötétbe! Szőrös fülyed olyan hegyes! Lyukat vagy a fejedekbe! Karnajodod olyan görbe! Szaltót hány a vízszükörbe! Húzz el innét gonosz ördög! Lenyúzom a ráncos bőrök! Patás lábad ritka ronda! Ugrál nagy napászok bolha, addig innen el ne szalaj, amíg meg nem húszan farkad. Azzal a fiú jól megrángatta a pirinyó ördög farkát, sőt, még bele is csípett egy nagyot. Úgy gondolta, ennyit legalább megérdemle az, aki bántja az ő csikósát. Az ördög felvisított, majd elkezdett futkosni fels alá a trónteremben, mintha egérlyukat keresne. Az emberek hasukat fogták nevettükben. A végén az ördög olyan picike lett, mint egy porszem. Majd egy kis fekete füsté vált, és eltűnt. A király a Csikóshoz lépett, és hálával telt hangon így szólt hozzá. Országunk meg nem védhetted, mert a gonosz széllyel tépte. Mégis szívem közepébe csöpp öröm költözött végre. Visszaadtad reményemet, hogy a mesénk tovább élhet. A szerelmesek egybekeltek, és boldogan éltek, amíg meg nem haltak. De addig is a kisfiú, a királylány, a csikós legény és a lova járták az országot határon innen és határon túl. Thank you.
Én is.